Ezt a kurzust az SOS Gyermekfalvak dolgozta ki a Together Együtt című Európai Uniós társfinanszírozású projekt részeként, amelynek célja, hogy a gyermekekkel és fiatalokkal partnerségben együtt dolgozva elősegítse jogaik biztosítását a krízishelyzetek, például a COVID-19 járvány és egyéb válsághelyzetek kezelésében. A projekt célkitűzése, hogy lehetőséget biztosítson a kiszolgáltatott helyzetű családokban és gyermekvédelmi gondozásban élő gyermekeknek és fiataloknak arra, hogy érdemi módon részt vegyenek a döntésekben és a megoldásokban helyi, országos és regionális szinten, és ezáltal hozzájáruljon ahhoz, hogy a gyermekek jogai jobban érvényesüljenek a válsághelyzetek kezelésében az egész Európai Unióban. Az Európai Unió 27 tagországának többségében a gyermekeknek és fiataloknak 18 éves korig nincs szavazati joguk, ahhoz azonban joguk van, hogy a demokratikus társadalom aktív tagjai legyenek. Ezért 10 000 gyermek és fiatal véleményét kérték ki az EU gyermekjogi stratégiájával és az Európai Gyermekgaranciával kapcsolatban. A gyermekek és fiatalok több mint 50%-a azt mondta, hogy sem a helyi önkormányzat, sem a kormány, sem az Európai Uniós vagy hasonló szervek nem kérték ki soha a véleményüket. 33%-uk úgy nyilatkozott, hogy valamilyen formában tapasztaltak már megkülönböztető bánásmódot. Ez a lányok körében gyakoribb volt. A COVID-19 járvány nagyon erősen hatott a gyermekek és a fiatalok életére, ennek ellenére véleményük kikérése és figyelembevétele rendkívül következetlen módon zajlott. A konzultációhoz felállított gyermektanácsadó testület felszólítja azokat a politikusokat, akiknek feladata az érdekeink képviselete, hogy ugyanúgy vegyék figyelembe és tiszteljék a véleményünket, mint a felnőtteké. Ez magában foglalja azt is, hogy be kell vonni a gyermekeket és fiatalokat a döntéshozatali folyamatokba minden olyan kérdésben, amely érinti őket, beleértve a válsághelyzeteket, mint például a COVID-19 járvány.